A kiszes fiatalok nyaraltatása a kevésbé ideológikus, de gyakran riasztó hangulatú építőtáborokban folyik. Az állami gazdaságok kérésére a fiatalok napi 4-6 órában segítik a mezőgazdaságot aktív munkával, de ebből sokszor több kár származik, mint haszon. A félig megdézsmált, félig széthaigált őszi barack, meggy vagy paradicsom nem kis gondot okoz a gazdaságoknak. A kultúrfelelősöknek pedig gondoskodniuk kell a diákok délutáni és esti programjáról is, sportversenyek, vetélkedők és zenés műsorok formájában. Azt álmodod, hogy nincs elég erőd, hogy bátran kiállj a harcra. Ha felkel a napnak fénye, és bátorítón néz rád, a fák, virágok, a világ zengik, az ébredés boldog talád. De csak nézes, nem tisztel nékem, pedig messziből jöttem én. Láttam földeket kivirulni, olyan az egész, mint egy legény. Mégsem halljátok, amit én mondok, a hangomat elfigyeltél. Miért alszik akkor sok ember, mikor hozzájuk jártok én? Ezekbe az építőtáborokba a fiatalok nem csak a munkavégzés miatt mennek természetesen, hanem a közös együttlét, a szórakozás, a romantika miatt is. El kellett azon gondolkodnunk, hogy ezt a nagyon kedvelt formát, amire minden volt kiszes szívesen emlékszik, hogyan lehetne továbbfejleszteni, vagy legalábbis létét megőrizni a mozgalmunkban. Kellett keresnünk olyan területeket, ahol a társadalomnak szüksége volt rá, mert valamilyen hiányt pótolt, vagy pedig olyan csúcsidőszakok keletkeztek a munkában, amit a saját munkaerejükkel nem tudtak volna megoldani. A Balaton partján idén-nyáron megnyílt Aranyhíd bevásárlóközpont, ott nem lehetett volna megnyitni a diákok segítsége nélkül, hiszen ebben az időszakban nem tudták biztosítani az eladók megfelelő számát. A 60-as évek végén Magyarországon is feltűnnek az első autóstopposok. Az Osztyapenkó szobornál órákon át várakoznak a bőrsarus, trapézfarmeres hippik, hogy lejussanak egy siófoki Gemini koncertre, vagy a féllegális balatonboglári kápolnatárlatokra. Hol a cipőm, hol a ruhám, ideje volna menni már. A gumimatracom a hátamra veszem, a parizerem papírba csomagolom, a csomagomat vígan a szatyromba teszem, képzeletben már a tengert járom. Nekem a tenger a Balaton, a kerek égbolt a kalapom, megyek a hétvégi napokon, vonaton, mint hogy az autós toppot már unom. Nekem a tenger a Balaton, karcsúra úszom az alapon, aztán majd estére valaki kedvére magamat kitáncolom. Jöhet az ősz, jöhet a tél hava felé, csak múlatok egyet a hóviharon. A gumimatracom a szekrénybe pihen, de képzeletben már a tengert látom. Nekem a tenger a Balaton, a kerek égbolt a kalapom, megyek a hétvégi napokon, vonaton, mint hogy az autós toppot már unom. Nekem a tenger a Balaton, karcsúra úszom az alapon, aztán majd esti